Namaste! Előfordult már veled is, hogy fáradtnak, szétszórtnak vagy stresszesnek érezted magad? Vagy esetleg nehezen tudtál elaludni esténként? Nagyon meleged volt, vagy fáztál? Lehet, hogy már sok mindent kipróbáltál, de egy egyszerű, könnyen elsajátítható módszer nem jutott az eszedbe. Tudtad, hogy létezik ilyen, és bárki alkalmazhatja ezt? Ráadásul nem is kell hozzá semmilyen eszköz, mert ez mindig kéznél van. Ez nem más, mint a légzésed. És azt tudtad, hogy légzésed hossza és minősége meghatározza azt is, hogy milyen hosszú életre számíthatsz? És azt, hogy a hegyekben élő jógik annyira fel tudják melegíteni a testüket, hogy a hó is megolvad körülöttük? Ha szeretnél egy bárhol, bármikor alkalmazható technikát könnyen, gyorsan megtanulni, akkor gyere el a 2 órás workshopunkra, ahol mindezt elmagyarázzuk és megtanítjuk. Várunk szeretettel, Namaste!